Sorakoznak a taxik a belvárosban, azonban nem mindegy, melyikbe ül be az utas. A négy nyíregyházi taxitársaságon kívül ugyanis több egyéni sofőr is foglalkozik fuvarozással, őket hívják mezítlábas taxisoknak. Szemben a társaságokkal ők különböző tarifákon dolgoznak, és általában lassabban is érnek ki az utasokhoz, mivel nem központból irányítják őket. A különbség taxi és taxi között pedig már az autó matricáiból is kiszűrhető. Minden taxitársaságnak megvan a saját színe, meg logója, telefonszám, általában azon feltüntetve a kocsikon. A magántaxisoknál meg a saját telefonszámukat tüntetik fel, hogy őket esetleg azon el lehet érni. Megvan szint, hogy van, amikor reklámmatricát tesznek fel, van olyan is, hogy egy nem létező taxitársaság, ami idővel megszűnt, annak megmaradt a címke, és akkor az a kollega azon, az a címkéje van rajta. Napszaktól is függ a taxizás ára, az alapdíjon kívül a kilométerek és várakozási idő is befolyásolja. Ennél a társaságnál például, ha dugóban áll az autó, akkor a 30 forint per perc várakozási díjat kell fizetni. De hogy elkezd gurulni a jármű, átvált a kilométerenkénti 250 forint per kilométer tarifára, valamint ehhez jön még a 400 forintos alapdíj. Amikor az utas beül a taxiba, úgymond szóbeli szerződésként elfogadja a tarifákat, bármennyi is legyen az. A taxi hátsó ajtaján ki van függesztve a taxi tarifánk, meg a műszerfalon. Ott esetleg megnézheti, hogy milyen tarifával járunk, mert oda kell, hogy legyen írva, hogy alkalmazott tarifa, amit használunk, és úgy, mint az éttermeknek a bejáratánál, hogy ki kell lennem függesztve az árakat, hogy megnézik, akkor használják, vagy nem használják. Ez ugyanáll is, csak ugye az utasok nagyon sokan, akár főleg éjszaka szórókezényen beülnek is, akkor utána nagyobb rész is sokan itt reklamálna nálunk, hogy drágábban vitte valaki, de akkor utána szembesül vele, hogy hát az nem is a mi kocsink volt, hanem egy ilyen magántaxis. Zatureczki Pál hozzátette, éppen a szóbeli szerződés miatt, ha valaki nem akar fizetni, akár a rendőrséget is hívhatja a taxisofőr, aki arra kötelezi majd a helyszínen az utast, hogy fizesse ki a fuvarát, bármennyibe is kerüljön az. A fixáros társaságoknál ez nem jellemző probléma, viszont az egyéni sofőrök saját díjszabásaik miatt sokszor egy-egy cég díjának a dupláját is elkérik egy hasonló utazás során.